Szervusztok gyerekek, üdvözlök mindenkit a Margit híd tövéből, a pesti oldalról. És az apropója annak, hogy itt vagyunk, konkrétan, hogy áradni készül a Duna. Legalábbis szépen megnőtt a vízszintje. Láthatjátok ott a túloldalt is, a hajók milyen magasan állnak. És hát a rakpart a belvárosi részen már most le van zárva. Itt még elvileg lehetne közlekedni. Ja nem, hát ez is le van zárva. Ezen a szép belvárosi felvételen meg lehet tekinteni a hajóknak az alsó részét is, ami kilóg a vízből. Ugye itt nyernek értelmet ezek a ponton nevezetű cuccok, amihez a hajók ki vannak kötve. Ugye ezek teszik lehetővé, hogy különféle vízállásoknál is ugye ki tudjanak kötni a hajók. Emiatt a műsor miatt a 2-es villamos is osztott vonalon fog közlekedni, tehát csonkázni fog az északi és a déli szakaszon. 17-én mindjárt hajnaltól bizonytalan ideig, és ebben az időszakban a március 15-e tér és a Kossuth tér között nem közlekedik a villamos. Villamosvezető versenyt akartam nektek mutatni a Salgótarjáni utcában, de hát hozva a szokásos hülye formámat jól lekéstem róla kolléganő állítása szerint, de azért lesz itt még érdekesség, úgyhogy haladunk a cél felé a 37-es villamoson. Festői környezetben itt a Blaha Lujza téren a Szökőkút meg a felújított Corvin társaságában szédelgek éppen, mert időközben találkoztam egy illetékessel, akitől megtudtam, hogy a mai vágányzár az nem is volt tervezve, az csak valami becsapás volt, úgyhogy még bizonytalan a 2-es villamosoknak a kocsiszíni beállása is, úgyhogy szerintem valószínű elmarad a budai beállás Moszkva téren Bécsi úton keresztül, úgyhogy ezután nem is kaparom magam, megnézzük még ma is a Dunát, hogy mi újság van az árvízzel, és akkor előtte még megkajálok a Lecsó étteremben szépen, majd egy következő kombinóval oda jutok pillanatok alatt a Jászaira. Árvízi helyzet van itt az északi oldalon, a Szent István, Széchenyi István térig közlekedik a villamos. Egyébként tegnap pont ezzel a Willivel végeztem, 4-kor meg a beállás a 2-esen, akkor ugye még teljes vonalon mentünk. Föl is szálltam egy későbbi KCV-re, ez a 1353 éppen.
Dunapart változatlanul lezárva. This service terminates here. És akkor itt már látszik, hogy tegnapihoz képest megint kicsit emelkedett a Duna vízszintje. Varangyok a vágányon szédelegnek, azért csönget a villamosvezető bácsi. És akkor így végállomásozik a 2-es villamos a Széchenyi István alias Roosevelt téren. Bátran akár körülnézés nélkül is lemethetünk a Dunapartra, hiszen ugye járműforgalom elől el van zárva a rakpart, és akkor kicsit megnézzük, hogy közelről is lássátok, így fényes nappal. Ugye van, aki már a kontaktust keresi a vízzel, és akkor itt ez a ponton jó magasan áll, és hát körülbelül egy 20 centire van a peremtől a víz jelenleg. Már is lent vagyunk a Lánchíd alatt, a közúti alagútban, és mint láthatjátok, csurom száraz mindenhol, ott ez a legmélyebb rész, talán egyedül itt van egy kis víztorcsa, vízbetörés. És akkor itt parkingol egy hatalmas osztrák szállodahajó, ennek épp most Viking Embla a neve. Lehet látni, hogy legalább 2 emeletes, és hát egy ehhez hasonló tarolta le néhány éve a Mi kis hableány című sétahajónkat. Következő hajó a Kossuth nevezetű gőzös. Évek óta figyelem rajta a feliratot, hogy közlekedési múzeum, úgyhogy ez a bakancslistán szerepel. Nézzük, mi újság a mi házunk táján, a Lánchídi alagútban. Itt elég hamar föl szokott jönni a víz. Persze, hogyha úgy alakul, akkor visszafordulunk. Följelzők és az alagúti világítás egyaránt ki van kapcsolva, ha jól látom. Egy minimális kis nedvesség itt a alagút eleje tájt. A szokásos graffitiket tekinthetjük meg, és hát természetesen ugye időközben kiszínesedtek, kiterebélyesedtek. Én meg majd jól pofára esek, vagy nem. Hát sokat itt nem látunk, víz minden esetre egyelőre nincsen. Túloldalon megint egy minimális vizesedés, de lehet, hogy ez még az előző napi csapadékból maradt ránk. És akkor ott már egy következő 2-es villamos várja utasait a Széchenyi István téri megállóban. Ez most éppen a 13:55.
És ha már ideértünk az akadémia A pontonhoz, innen közlekedett a túloldalra a Lánchíd több éves felújítása alatt egy nagyon érdekes járat. Az volt neve, hogy Lánchíd pótlóhajó, és hogyha megtalálom a nyersanyagot, valamikor még arról is lesz videó. És már is érkezik a következő járgány, megint a 1327-es. És akkor egy kis hangulatjavítás, némi fagylalttal, és akkor majd egy ilyen szép trollival megyünk haza, látjátok, Kőbánya alsó. Következő trollira föl is fértem. Ez a 76-os járat Kőbánya alsó vasútállomás felé. Micsoda érdekes, itt a Szabács utcán jobbra kanyarodva megkerüljük a épülettömböt, és akkor úgy tudunk a Kerepesén majd kifelé menni. Még egy kanyar. Időközben már szépen megcsappant az utazóközönség, és akkor ez meg a másik irányba megy. És akkor itt a trolligarázs, tehát meg is álltunk egy 195-ös busz mögött, ami vélhetően balesetet szenvedett, úgyhogy mehetek gyalog haza. Tévedtem, motorkerékpár és autócsúcs találkozója volt. Busz meg a trolli kicsit hátrébb áll. És akkor amíg a Pongrác úton áll a dugó, nézzünk egy kis emeletes egybevonatot, itt suhan el alattunk. Ez pedig már itt fönn a felüljáró mellett Kőbánya felső vágányhálózata, vagy lehet mondani, arra fele van a keleti. Ez pedig a 37-es vágánya az Őrházzal, úgyhogy gyakorlatilag haza is értem Kőbányára, még egy kis séta, legalább bezárom az aktivitásgyűrűket az órán, és akkor ezzel zárom is ezt a mai vlog epizódot. Örülök, ha megtekintettétek, és ha tetszett, akkor nyomkodjátok a lájkot vadul, és várlak benneteket a következő részben is, miközben jön egy újabb vonat, de azt valószínű innen nem fogjuk látni. Sziasztok!